Nyert valaki egy TV-oszkárt, akit előtte nem épített fel a magyar sajtó, vagy én nem építettem fel magam, és ezért egy picit szerintem ilyen zavarba ejtő volt, hogy ki ez. Gera Marina vagyok, színész. Abszolút tudatosan építettem fel a pályámat. 2 évesen döntöttem el, hogy filmszínésznő szeretnék lenni. Az elmúlt 5 évben mindent a filmezésre tettem fel. Tudtam, hogy a következő 5 évben eldől, hogy tudok-e bizonyítani filmben, vagy nem. És az 5. év végére jött meg az Emmy, és egyébként a döntésem után 2,5 évvel kezdtem el az Öröktelet forgatni. Egy színházi előadás próbáján voltam, amikor pont elég rosszul ment egy jelenet, és ott így méltatlankodtam, hogy nem hiszem el. És megnéztem a telefonom, de csak azért, biztos, hogy mással is van így, hogy ilyen pótcselekvésből így megnéztem, hogy jó, még mennyi idő van. És akkor ott láttam, hogy a Szász Attila rendező, aki az Öröktér rendezője, a rendező így küldött egy üzenetet, hogy Emmy-díjra vagy jelölve te leállj. És akkor tudom, hogy így kimondtam a többieknek, hogy Emmy-díjra vagyok jelölve. Az nagyon nagy büszkeség volt, hogy Magyarországnak nyertem el ezt a díjat, ráadásul elsőként ebben a kategóriában. Úgy, hogy a Szovjetunióban elhurcoltak emléknapján volt ez a díjátadó, és az ilyen nagyon jó érzés volt. Mit jelent a díj? Hát az, hogy nem csak hogy a térképre kerülsz, hanem hogyha a világ legjobbjának választanak, akkor bekerülsz egy olyan körbe, és egy olyan lehetőségeket kapsz a munkád miatt, amit letettél az asztalra, amire nekem szükségem volt a terveimhez. Itt vagyunk Szentendrén, a Skanzenben, ahol nagyon sok jelenet volt, elég sok, a film elején is, és a végén is. Én még nem voltam bent a forgatás óta, hát igen. Itt jöttem le a padlásról, meg felmentem a padlásra, amikor a film elején, a kezdőkép az itt fent van, ahogy kiveszem valamilyen karácsonyfa díszt a dobozból. Irén is létezett maga, hiszen a Havasi János novellájából készült ez a film, és az ő anyukájáról van szó. És egyáltalán nagyon sok Irénről szól ez a film, hiszen ugye megtörtént eseményekről van szó. Úgyhogy ezért még nagyobb felelősség volt, hogy valahogy egy olyan alakítás lehessen az én részemből, ami ilyen zsigeri vagy húsba vágó, és nem egy ilyen ügyes, valahogy így a felszínen maradó dolog. És nagyon sokan azonosítanak ezzel a karakterrel, és szöges ellentéte az én karakteremnek amúgy, amit én eljátszottam. Nagyon sok mindent gondoltam én, meg megpróbáltam így betáplálni az idegrendszerembe, ami egy nagyon komoly meló. Nem itt kezdődött a színészi munka, hanem én már úgy érkeztem ide, hogy én abban a helyzetben voltam, vagy állapotban, ami szerintem kellett ehhez a karakterhez. Ez csak egy játék, de valahogy attól, hogy olyan fajta bölcsesség vagy higgadtság lesz benne a szerep miatt, ami nem a sajátja, ezért egy picit kap is belőle egyébként. Szerintem én ebből kaptam. Látszott, hogy mindenki nagyon felkészült, és akkor együtt így összekapaszkodtunk. És azt egyszer írtam is, hogy összekapaszkodtunk, és jó, most ez nem is olyan megható dolog, de összekapaszkodtunk, és hogy ezért lett világhír.